Az időjárás kegyes volt hozzánk, és nagyon jó körülmények között gyönyörű helyszínen sikerült lebonyolítani a versenyünket, és az eredményhirdetésben az eredmények ismertetésére és a sorsolás lebonyolítására megkérem a verseny fő szervezőjét, főrendezőjét, Szkelét. Köszönöm. Mi a 35-ek lettek a harmadikak, úgyhogy nekik gratulálok. Második helyen érkeztek be Geodorkáék, ugyebár apuka a Bakusz. Ezt is azért mondjuk el. De hol van? Aha. És hát akkor a családi kategóriát... Ja, nem mondtam az időeredményeket. Pedig ez fontos. Mira 35-ig 2 óra 48-al, Abakuszék 1 óra 56-tal, és akkor most jön a lényeg, mert ez számomra hihetetlen, de Totiék 1 óra 36-tal nyerték meg. Most jön azt, amit egyéni kategóriának hívunk, de ezt szerintem meg fogjuk változtatni, ez hülye hangzik. Mert egy csomó ember azt hitte, hogy az egyéni kategóriában csak egyedül szabad indulni, pedig hát nem. A harmadik helyen Lelkes, Szörgelehed és Kíváncsi Fáncsi végeztek. Most én Fáncsinak adnám az oklevelet, mert Geleheddel és Lelkessel sűrűbben találkozok, de gyertek ki! Így van, gratulálok! Ők mentek 3 óra 4 percet egyébként. Második helyen végzett Zajd 2 óra 59-el. Ja igen, ami érdekesség, hogy most mondom az első helyezettet. Mikulás és Pakit Maci kupaszt nyertek, de ez úgy történt, hogy mivel percre írtuk a lapokat, ugyanazon perc alatt jött be Zajd és Mikulás Maci kupac, és akkor végül tracklogból kellett megnézem, hogy itt másodperceken múlt az egész történet. Konkrétan azt hiszem ilyen 50-valahány másodpercről beszélünk. Úgyhogy igen, de viszont annyi történt, hogy Maci kupac és Mikulás itt jöttek be a kerítésen, ellenben Zajd szépen elment odáig, és ott jött be a kapunk. Tehát ez az 50-valahány, de azért azt is számoltuk, hogy az oda-vissza még mindig nyerő, úgyhogy Mikulás és Maci kupac